Igen, de automatikusan lezár a rendszer. Azt frissítsem is. Fotolagos memória. Az a kíros, hogy a versenyen összekerült egy olyan, aki nem tudta, hogy be kell menni. Olyan helyet kínálunk, hölgyem. De nem? Hol van a sorban? Én legyek a bal oldalon. Én legyek a bal oldalon. Lakály, komorni. Szépít akar, hogy... Aha. Milyen egyszerre gondolt? És Jézus van. Nem egyél meg. Amit én nem borítottam magamra. Még van egy-két ember, akire azt mondom, és még azt is kihagyom. Ez jó, gyorsítalom. Nagyon jó. És ott ül először, nem megy sehova, csak adod neki a falatokat. Ja. Nem tudom ezeket a neveket. Lépjébe menni, meg kell látni. Úgy sem tudom, így úgy, hogy elmagyarázod, hogy ki az, így már tudom, hogy kiről beszélünk. Aha. Jaj, dinamikus. Jó, erre játszol. A tejúton keresztül? Nem. És a kubagok voltak? Szerencsére nem lassan vagyunk. Gyémánt voltak és vágták az üveget. Ilyen kis holdók lettek. Két? Be akart! Hopp, hopp. Így rúgja a boxer a májgat. Sikerült a fényképezni? Éppen mérlegállásban van a boxolapályán. Te én jobban sajnáltam, mint hogy kapcsolom. Lehet, hogy a tükörszobára készül, ez a balett forduló. De jó, de a rózsaszín kicsielnek a boxer. Igen. Úgy, mint a Petinek. Petinek jobban. Petinek jobban. De ne borotválja le a lábát előtte. Andi ezt hallaná. Melyik az? Élvezed a... Igen? Andi a barát. Rosszabb volt szó. Új, de... Melyikek haza? Szegényeket meg otthon magyarázottak. Micsoda otthon? Szerintem ebédlé már monoszolva. Hogy máma nem lesz vele, ilyen. Nekem jó, semmi bajom nincs vele. Nézd el, hogy a galopon. Még nem, majd megbeszélem az Attilával, Hogyan lesz a falu? 100 hónapja volt. a falu az jól van, köszönjük szépen, kiállták Persze, majd szólok az asszonynak megint másfélre, vagy tudod. Még nem látok az asszonyt, akkor mondtam neki, hogy persze, már nem tudom, hogy egyszer. Szólok az asszonynak mindjárt, hogy milyen nője, vagy pont az asszony volt meg. Írják a Jó volt a feleségemet. Gyakorlatilag ugyanez. A Alagonkor dolgoztam, hogy most egy Lesz két nyomot emberek, ez érdekelt, már érdemes lemenni. eljött, valaki fölvette a Meg hát a Géza, meg egy-ketten, Andi, van itt, akinek szüksége van a nagytájára, akkor hadd gyakoroljon egyet nagytájára.
Persze. Hát ott fölép visszarendet a vadpalán. Most ott lesz dobálva érnek. Akár lehet. Mondtam, hogy jövőre vagyunk hozzá. De falusiak összegyek, Az előbb találtam. Hallod az öreg? Nem tudom, meg szoktak Nyitott szemekkel járni. mennek, akkor mi van. Bejelentjük az év elején. És az előbb találkoztak. Nem árulom meg, hogy kinek vagy. Majd bejelentjük neki, bejövünk. Kilakja valami, nem? Gyere te! Igen? Jaj, mi van neki? Augusztus első hete. Szia, Cici! Titkos. Nem hiszem, hogy valami jó sikerült a műtét, mert salgótarjánból műtött. Így sajnos nagyon ritkán. Egy éve nem is nagyon foglalkoztam így. Csak elhoztuk, mert otthon nem is tudjuk kirehagyni. Már csak otthon van, ugye kell. Lakásban. Nyugdíjas kor. Nyugdíjas már. Pedig jó.